Nekem a szülés történetem úgy kezdődött, hogy 2021. augusztusában a férjemmel megtaláltuk, hogy lesz egy gyerkőcünk. Nagyon boldogak voltunk, mert igazából az egész életünket mindig előre elterveztük, úgyhogy nagyon vártuk, hogy elsőre minden rendben volt, összejött. Sajnos ez az álom nagyon korán tönkrement igazából, mert október 15-én pont ugye a vetélés világnapján, este 8-kor, mikor a WC-re mentem, láttam, hogy elkezdtem vérezni. És akkor voltam körülbelül 12 hetes terhes. Úgyhogy berohantunk a kórházba, és ugye Covid idő alatt volt az egész, tehát nagyon oda kellett figyelni, hogy ki mehetett be, hogy mehetett be. 5 órát várattak, azért az kicsit durva volt. Közben folyamatosan éreztem, hogy erősödik a vérzésem, tehát többször mentem ki a WC-re, nagyon erős görcseim voltak, többször beszóltunk, hogy azért most már azért nem vagyok jó lenne, ha valaki meg tudna nézni. Ebből az lett, hogy bementünk én este 8-9 vele, hajnal fél 2-kor tudtak megnézni. És emlékszem a mai napig, hogy 2 orvos volt benn. Először egy hölgy vizsgált meg, egy idősebb hölgy, és mondta, hogy érzi, hogy a méhszájam zárva van, úgyhogy lehet, hogy csak egy hematóma vagy valami. Nem voltam akkor még igazából előtte terhes, de éreztem anyaként, hogy ez nem lesz jó végzetű. És utána bejött a másik orvos, akkor már viszont ultrahangoztak, és nem találtak szívhangot, ami így elsőre nagyon kemény volt, mert mondta az orvos, hogy konkrétan már a baba se volt meg bennem, csak maradványok. Tehát látta a placentát, látta, hogy ott volt valami, de hogy már a babát nem látja, fölszívádott körülbelül egy 3 hete. És mondtam az orvosok, hogy de akkor nem értem, hogy nem reagált a szervezetem. Van ilyen. Ennyivel letudták igazából. Ugye közben potyogtak a könnyeim végig, az ember hallotta a gyermekek, hogy fölsírtak, tehát hogy azért ez egy olyan, nem tudom, nagyon nehéz volt. Ugye a szülészeti osztályra kellett alapjáraton bemennem, és ott az egyik vizsgálóban néztek meg. És úgy láttam, hogy sajnáltak, de úgy csak tényleg annyit tudtak mondani, fiatal vagy még, nem lesz majd probléma, lesz majd másik, csak ezt nem értik meg, hogy nekem nem egy másik kell, nekem ez a gyerek kellett volna. Az utolsó problémám az volt ebbe az egészbe, hogy oké, meg volt a beszélt, és kitöltöttük a papírokat, mondták, el kéne jönni kikaparni. Így, kikaparni. Ott egy olyan sokkot kaptam, hogy mondom, hogy lehet ezt a szót így mondani, bennem volt egy élet. Tehát ezt hogy lehet így kezelni, kikaparnak. Úgy volt, hogy emlékszem, hétre kellett bemenni, fél hétre már ott voltunk, a férjemet egyáltalán nem engedték be, tehát egyedül mentem föl, végig ugye sírtam, nem aludtam szinte semmit, és annyira emlékszem, hogy fölmentünk az osztályra, ott már a nőgyógyászaton hívtak benn, heten ültünk kint. Igazából azt se tudtam, hogy mi lesz. Tehát nem mondták el, hogy most mi fog történni, csak annyi, hogy várjuk a doktornőt. Mondom, nem tudom, biztos papírügyek miatt. És emlékszem a mai napig a doktornőnek az intenzív rózsaszín sminkjére és a magas sarkujára, mert valahogy annyira rossz érzés kapott el, ahogy bejött, hogy én nem tudom, én szeretem az embereket, imádok beszélgetni, de valami aurát hozott magával az a nő, ami egyszerűen letaglózott. Láttam, hogy igazából annyit tűnt fel az egész szobában, hogy nagyon hosszúkás szoba volt, és a szoba végén volt elválasztva függönyen egy ilyen, nem szülőágy, de valamilyen vizsgálóágy, fehér volt, még arra is teljesen emlékszem, és mondta, hogy most majd a rezidens doktornő megnézi. Ennek az lett a vége, hogy sírtam, és emlékszem, hogy hüvely ultrahanggal néztek meg, és mondtam a doktornőnek, hogy ne haragudjon, de nagyon fáj. És csak sírtak, potyogtak a könnyeim, és egyszerűen nagyon, nagyon nehéz volt, mert az fájt benne a legjobban, hogy láttam, hogy én is őt traumatizáltam, mint tanulót. Mert a doktornő úgy beszélt velem, a fődoktornő, aki amúgy a tágítót utána felhelyezte, mint egy darab kutyával. Mondta, hogy rakjam fel a lábam, és egyszer csak annyit láttam, hogy mellém toltak egy ilyen műtőszerűséget, tehát ilyen mindenféle szerszám volt azon a kis tálcán. De nem mondott semmit, hogy mit csinál. És közben ugye néztek hüvely ultrahanggal, és láttam, hogy a doktornő betolja ezeket a dolgokat, és kivesz valami ollószerű hatalmas dolgot. Ugye annak tudtam, hogy az a tágító, ez a kacsaszerű tágító, amit felhelyeznek. És emlékszem, hogy kivette, elküldte gyorsan, jó, akkor lehet menni, írja le a papírra, mi volt az ultrahangon, jó, akkor azt se tudtam, mi történik, emlékszem, fölrakatta a lábamat, bedugta erősen ezt a fém kelléket, és akkor mondta, hogy nem találja, nem tudja, hogy rakja föl, hogy ne mozogjak. De mondtam neki, ne haragudjon, leszakad a derekam, egyszerűen nem tudom ezt az egészet feldolgozni, hogy most mi történt, és akkor még itt is erőszakolnak. És emlékszem, hogy lefogatott 2 nővérrel, hogy ne mozogjak. És ez annyira megalázó volt, hogy nem értettem, hogy miért kapom, hogy most azért szenvedek, mert elvesztettem a gyermekem. És ez a szegény tanuló végignézte az egészet.
És nagy nehezen 5 perc után felrakta, és még most jön a fekete leves, hogy miután fölrakta, mindenki kivonult, és odaadott egy ekkora papírtörlőt, hogy akkor ki lehet törölni magát. És fölültem, és tiszta vér volt az egész bőrszék. Emlékszem a mai napig, hogy egy fehér bőrszék volt, és tiszta vér volt az egész. És az alattam egy kuka volt, amiben beleesett a placentáma, hogy fölfejezte a tágítót. Én egyszerűen nem értem, hogy miért érdemelte ezt meg. Ha nem is én, senki nem érdemli ezt meg. Elvesztettem a gyerekemet, csak egy normális bánásmódot akarok. Nem kell, hogy sajnáljanak, nem kell, hogy most extra szeretetet kapjak, vagy bármilyen, csak kezeljük már emberként. Ha azt mondom, hogy fáj valami, azt azért mondom, mert fáj. A mai napig amúgy, ha bármikor bármilyen kezelőágyra fekszek, ez a kép ugrik be bennem, ahogy lefogtak. És emlékszem, hogy nyugtatót kellett bevennünk. És egy nővérke hozta be, egy ilyen anyukám korabeli nővérke, és mondta, hogy ugye maszk volt rajtunk, hogy hát látja, hogy nagyon könnyes a szemem, hogy megfáztam, és elmondtam neki, hogy nem, elvesztettem a gyerekem, és megölelt. És ez akkor annyit jelentett, mint hogyha valaki azt mondta volna, hogy minden rendben lesz, egy ölelés, semmi több. És azt mondtam, hogy most már innen tudom, hogy jó kezekbe vagyok. A műtős fiúk, mindenki olyan alázattal kezelt minket, még ahhoz képest, hogy amúgy a doktornőn látszódott, hogy az abortuszosokat is, mert amúgy 7-en voltunk a szobában, abban 6 abortusz volt. De én nem ítélem el az embereket, akik abortuszra mennek, ez a te saját döntésed. Én azért nem foglak utálni, mert én elvetéltem, te meg elvetetted a gyereket, a te életed, de azért tényleg egy kicsit szerintem inhumánus, hogy azért ilyen helyre raknak be. De nagyon aranyos volt mindegyik lány, nagyon segítőkészek voltak, jó volt látni, hogy mindenki úgy akarta érdeklődni, hogy érzem magam, meg hogy vagyok, meg én is ott voltam, nekik voltak idősebbek, fiatalabbak, úgy nem tudom, jó volt, mindenki kedves volt, és nem tudom, ott tök érdekes, hogy a napnak az eleje nagyon drasztikus volt, de a végére, hogy mennyire kedvesek voltak velem az emberek. Azért ez nem semmi változás volt, hogy az egyik osztályon egy doktornő miatt ez volt, de utána mindenki meg teljesen ott volt, és segíteni akart, és minden jó volt. Ugye úgy volt, hogy október 15-én elvetéltem, februárban lett megint egy pozitív tesztem a most lévő kislányommal, és a történet az volt vele is, hogy 8 hetesen egy csepp vért találtam a bugyimon. Hát rögtön megint elhittem, hogy mondom, na most megint baj lesz, megint probléma lesz, megint besiettem a kórházba a férjemmel, hogy hát akkor most mi lesz, hogy lesz. Megint 5 órát vártunk. Ezen már meg se lepődök amúgy. Aztán egyre többen jöttünk, jött egy másik lány utánam, emlékszem, aki a földön fetrengett a fájdalomtól. És emlékszem, hogy kijött a doktor úr volt akkor, megint csak, hogy az agyam mennyire ilyen fotómemóriás, tökre emlékszem, hogy arany Rolex kalórája volt, és arany nagy fuchs a nyakába. És ugye mondta a férje, hogy hát szeretne bemenni, mert hát, hogy valami baj van a feleségével, azt mondja, ha elvetélt, mit tudok már csinálni? Na ezután az volt, hogy engem is behívott. És így remegtem az ágyon, emlékszem, hogy megint ultrahang lesz, akkor már nem volt hüvely, mert ugye már ott is már 8.-9. hétben voltam, azt mondta, nem kell, jó? És nézi, és akkor hát van itt egy bevérzés, és mondtam, hogy úristen, megint történt valaki. Azt mondja, a doki, hogy miért hiszi azt mindenki, hogy ma én vagyok az Isten? Szívem szerint én akkorát levertem volna neki, hogy mondom most, ez komoly, nem elég, hogy kint milyen patáriát csap az orvos, de még bejövünk, és még itt is azt mondja, mert mindenki azt hiszi, hogy ő az Úristen. Hát. És akkor elmondta, hogy hát csak van itt egy hematoma, minden oké a babával. Nem akartam mondani, akkor miért nem ezzel kezdi? Egy nagyon jó doktornőt találtam, akihez szerettem járni, ő mindenbe segített végig, magámba jártam végül, mert én megmondtam, hogy nem merem ezt a lutrit bevállalni, hogy bejárkálok, és akkor majd amilyen orvos lesz, amilyen kedve lesz, majd úgy bánik velem. Na hát emlékszem, hogy a kislányom túlhordásos volt, tehát 41 hetesen fektettek be, amit hát ugye akkor se tudtam, hogy például lehet nemet mondani rá. Na jó, bemegyek. Emlékszem, hogy péntek délbe kellett bemennem, akkor aznap délután el kellett menni NST-re, meg mentünk hüvei vizsgálatra. Nem értettem, minek kell menni. A mai napig emlékszem az orvosnak, az akkori fiatal rezidentokinak a zongorista ujjaira, mert olyan szinten megvizsgált, hogy én azt hittem, beindult a szülés. És emlékszem a mai napig, hogy a szobatársnőm egy védőnő volt, és elmeséltem neki, hogy mondom, én nagyon fájok. Mondom, ez normális, hogy visszajövök egy hüvei vizsgálatról, és azt hiszem, leszakad a derekam? Hát azt mondja, őszinte lesz, hogy most kézzel tágítottak. Hát én mondom, ezt nem hiszem el. Mert még a mozdulatan is éreztem, tehát hogy benne volt a nemi szervembe az orvos,
éreztem, hogy ilyen, így, mint hogyha egy kicsit pulzálna ottól, és mintha próbálna nyomni. És már mondtam is a dokinak, hogy ne haragudjon, de ez fáj. Én egyszerűen nem értem, hogy itt mindennek fájnia kell. Úgyhogy emlékszem, akkor nem történt semmi, ezért azt mondták, hogy másnap reggel mindenkinek adni fognak hüvelyérlelő tablettát. Akkor egy fiatal doktornőt kaptam ki, ő nagyon aranyos volt. Nem mondom, hogy kellemes volt a tabletta felhelyezés, de azok után, hogy már az ember mennyi mindenen végigmegy, azt mondta, hogy ez már semmi nem volt. És emlékszem, hogy ilyen délután 5-6 fele elkezdődtek a fájások. És mondtam, hogy jó lenne, ha valaki rám nézne. Emlékszem, hogy először recepción szóltam, és azt mondja, jaj, anyuka, majd ha már nem fog tudni beszélni, majd akkor lesz itt szülés. Nem akartam nekik mondani, ha ismerre, tudna, hogy én még akkor is beszélek, ha legnagyobb fájdalomban vagyok. Emlékszem, NST-re raktak akkor, és hát ezek mind nagyon pici fájások, ebből ma biztos nem lesz gyerek. Jó, oké, hát akkor mondom, nem tudom mikor lesz, de mondom, semmit nem akartak mondani. Ja, másik, NST gépek, állandóan fekve kell lenni. De mondtam, én nem tudok vajudás közben feküdni. Nekem sétálni kell, nekem googolni kell. Nem lehet mozogni. A széken is így ültem, emlékszem mai napig, hogy itt volt rajtam az NST, és így feszültem ki, mondom, itt valami mindjárt lesz. De ez még nem elég erős fájás, nem elég erős. Annyira felhúztam magam már, hogy láttam, hogy az orvos a mellette lévő szobába papírmunkát csinált, mondom, kikerülöm a szülésznőket, mondom, én akkor is szólni fogok. És mondtam az orvosnak, hogy nagyon aranyos rezidens doki volt, és mondtam, hogy nagyon érzem, hogy erős fájásaim vannak, nem nézne meg, doktor úr. És azt mondja, de persze, nyugodtan feküdjek föl, és akkor azt mondja, hogy hú, anyuka, már 6 centire ki van tágulva, akkor lehet szólni apukának. Ez így 2 óra alatt. Hát mondom, jó, oké, akkor szólok, mert ugye megint Covid idő, nem lehetett bejönni, stb. Úgyhogy így is az volt, hogy hívtam a férjemet, és utána elvittek beöntésre. Hát mondom, ezt nem hiszem, hogy mennyit kínoznak. Így 6 centinél még elvittek beöntésre. És arra is emlékszem, hogy ugye hát én nem voltam sose kórházba, én nem tudtam, hogy WC papírt kell hozni, meg ilyen dolgokat, úgyhogy emlékszem, hogy beöntés után mondta a hölgy, vagy beöntés előtt, bocsánat, hogy menjek vissza szépen a szobába, és hozzak WC papírt, meg köntöst, meg törölközőt, meg mondom, minek kell? Mondom, nem is hoztam WC papírt. Ja, hát mert az kellett volna, mert itt a kórház nem tud adni. Jó, mondom, ez tényleg a rendszernek a hibája. Jó, akkor mondom, viszek zsebkendőt. De aztán volt valamilyen papírtörlője, amit tudott adni, de fú, borzasztó volt. Úgyhogy megcsinálták a beöntést, utána még engem szenvedtettek 1,5 óráig kb. Hogy fürödjek, menjek vissza, vécézzek, még vécézzek, én megint fölhúztam magam, én azt mondtam, most elkapom megint a dokit. Elkaptam, megint rám nézett, azt mondja, anyuka, itt már nyomni kéne. Nem mondom, tényleg? Hát én már mióta éreztem, de a szülésznők állandóan visszaküldtek, hogy ez még nem igaz, hát még csak egy fél órája van a WC, még üljön rajta nyugodtan. Hát én azt hittem, hogy lekapom a csempét a falról, olyan fájásaim voltak. És emlékszem, hogy mikor fölfeküdtem a szülőágyra, akkor engedték be a férjemet. És láttam rajta az ijegységet, mert én mondtam például a szülésznőnek, hogy mondom, nekem ez így olyan fura, nem lehetne más testtartást csinálni? Mert mondom, én így nem tudok, mondom, ez vécézés érzetem van, de mondom, ki vécézik a hátára fekve. Most csúnya ezt mondta neki, mondom, ezt hogyan? Azt mondja, nem anyuka, csak így lehet. Konkrétan 3 órán keresztül próbáltuk kinyomni szegényt, és folyamatosan mondtam a szülésznőnek, hogy nekem így nincs, egyszerűen nem érzem, így nem tudok nyomni, kellemetlen a testhelyzet, érzem, hogy a gyerek se akar jönni. Erre mi volt a válasz? Tűbe, puff, jött az oxitocin. De olyan szinten nyomták, hogy azt hittem, szétrepedek. Tehát mondtam a szülésznek, hogy nem tudok nyomni. Akkor feküdjek oldalra az ágyon, a másik oldalra, így 3-at nyomjak, és ezt az utálatot az arcán, amit láttam a mai napig, emlékszem, hogy így beült, ahogy feküdtem, így beült velem szembe, emlékszem, bal oldalt volt az óra, és azt mondja, na ebből már se lesz gyerek. És emlékszem a következő pillanat, ugye annyira el voltam már fáradva, hogy 3 órája tolom ki a gyereket, hogy egyszer csak meglátom a vákumot. Azt a nagy műanyag, ronda, ez a, mint a retro, hogy is mondjam neked, műanyag bögrék gyerekkorunkban, ez a barna, és egy ekkora dolog. És látom, hogy ott tisztogatja. Jézus, mondom, mi ez? Nem tudom, mi van, próbálom kérdezni, nem reagál, ez egyszer csak bejön a mellettem lévő szülőszobából az ottani szülésznő is. Egy idősebb hölgy, és akkor kérdezett, mi történt? Leesett az anyuka szívhangja? Nem. És akkor a babái? Nem. Akkor azt mit csinálsz? Hát nem akar ez a gyerek már kijönni, 3 órája itt szenvedek vele. Így. Mondom, az jó, az nagyon jó. És annyira rendes volt, szerintem rögtön ez a másik szülésznő előjött az anyai ösztön, és azt mondta, tudja mit, Barbara, megmutatom, hogy próbáljuk meg. És konkrétan közben veszekedtek, hogy ezt nem így kell, te miért akarod átvenni, hogy én mit csinálok, meg én hogy csinálom. És mondta neki, hogy hát ameddig az anyukának meg a babának sincs baja, nem kell erőltetni a vákumot, hát az traumatizálja mind a kettőt.
és ott próbálok nyomni közbe, és nem értettem, hogy mi van. És emlékszem, hogy akkor már bejött az orvos is, és ő is nézte, mi van, egyszerűen mindenki megjelent, a csecsemősök, a szülészek, annyi ember lett hirtelen a terembe, hogy azt se éreztem, hogy mondom, most baj van, vagy mi fog történni? És annyi volt, emlékszem, hogy hát fölfogták a lábamat, az orvos, meg ez a szülésznő, fölnyomták a nyakamig, és akkor mondta, hogy rányomott a gátamra a szülésznő, és mondta, anyuka érzi, ide próbálja a nyomást tenni. És valahogy nem tudom, segített, mert utána 2 nyomásra kim volt a kislányom. Azt viszont nem tudtam, hogy például gátat vágtak, azt egyáltalán nem tudtam. Én mondtam a szülésznőnek, hogy gátvédelmet szeretnék, és emlékszem, hogy rám rakták a kislányomat, és ugye már az adrenalintól annyira remegett a lábam, hogy már nem tudtam magamat se tartani. És jött volna vissza a szülő, hogy hát elveszi a gyerekemet, vagy adjam oda apukának, mondom, biztos nem. A Zoki közben vart össze, amúgy egy 15 perces varrás volt, tehát annyira igazából nem volt vészes, és még ráadásul a 6 hetes vizsgáton is gyönyörűen megcsinálta. Tényleg semmi nyoma nem volt amúgy, hogy vágtak. Nagyon ügyesen megcsinálta. Nagyon kedves orvos volt, úgyhogy vele igazából semmi bajom nem volt. Megtörtént ez az egész, emlékszem, ott voltunk a 2 órán, megpróbáltam szoptatni, ott együtt voltunk, az egy nagyon szép élmény volt, addig a 2 szülésznő a mellettem lévő szobából nem kezdték el a Tinder randiaikat beszélni, nem tök jó, most született meg a kislányom, és a te szexuális élményeidet hallgatom, úgyhogy a mellettem lévő szobába ülnek, és tudják, hogy ott vagyunk. És egyszerűen mondom, én nem tudom, persze szabad ország vagyunk, de hogy még ezt is akkor kell kibeszélni? Jó, oké, mindegy. A bent lévő napok nem tetszettek egyáltalán. Tehát konkrétan bárki bejött, csak bántót tudott mondani. Egyszerűen nem értettem, mondom, ez tényleg a szülészeti rendszer, hogy mindig, ha nem abba találnak bajt, hogy a kisgyereket miért így fekteted, miért úgy eteted, miért nem szoptatod 10 percenként, miért egy ágyba alszol. Egyszerűen már eddig volt a fejem, hogy mondom, mert tényleg mivel nem fognak belekötni. Én tudom, hogy le vannak terhelve, én látom, hogy fejetlenség van. Én látom, hogy nagyon nincsenek meg az eszközök, amikor egy olyan alapvető dolog, hogy WC-papír nincs meg egy kórházba, tehát azért az egy nagyon durva dolog. De én hiszem azt, én emlékszem a mai napig, hogy amikor egyszer beírtam egy csoportba ugyanígy a szülész történetemet, hogy ez a doktornő, aki a vetélésemnél volt, róla meséltem, odaírta valaki, hogy de hát lehet, hogy rossz napja volt a doktornak, mert alapjáraton aranyos. Én tetováló vagyok, minden nap emberekkel találkozok, én is nagyon érdekes történeteket hallgatok, de azért, mert nekem rossz napom van, mert valami történt az életemben, az nem jelenti azt, hogy bárkit magam alá rakhatok és megalázhatom. Nem ezért, főleg egy orvos, aki arra esküdött, vagy életeket hoz a világra, igenis úgy, ahogy az élet a halállal végződik, szerintem ugyanúgy kellene segíteniük egy ilyenbe is. De hogy még jobban az embert lenyomják, azért az nem semmi.